Vigyázz! Vigyázz! Hozzad! Ne, azon lefektálj, basz! Ó, basz! Ne izékedj! Milyen, az enne látszik? Sajnos ilyen van. Aztán mi volt most? Tecsó, engedd el a kezed. Nem tudja. Nem tudja, már lásik. Na vidd oda, Sanyi már az asztalhoz. Mit foglalkozott egy jánkál? Miért aztán beszélsz az be? Tedd be a faszodat. Domi, menni szarva el. Vigyázz. Valami meg. Vigyázz. Vigyázz. Nem húzott, nem? Miért? Foglalkozott elvan? Te Libiátáltak. Elég ilyen sorsajtettelek. Megkaptad. Mondjad! Geci! Lábon, Geci. Várj, előbb túl. Mi van, kopasz? Hogyan nézed? Oda baszott egyet, Kenny. Oda baszott egyet. Sanyi, miért basztál neki oda? Geci, miért oda baszott neki? Jó oda kurtál, te. Azt elenged. Ne fogd meg az autót. Ne fogd meg, Csecsó. Elenged. Segíts neki, vagy Csicse, mert nem fér el. Engedd már azt az autót, te hülye. Életemben. Gyere, ülj le. Ülj le oda. Hogyne. Már mindjárt faszom van. Mint a fúló anyjál van neki van. Nem voltam. De, van, megvan. Bocs, Vili. Ülj oda. No, de van. Kamera. Egy kamera. Sanyi! Mosolyog! Nyilatkozz valamit. Semmi. Azt tudják. Kikért. Mondj valamit. Akkor most. De bősegít ki van. Oda van, akkor Megérdemlődött. meghal. Ki érdemel?